Laptopokat is használnak a hetedikes diákok a nyíregyházi Móra Ferenc általános iskola Petőfi Sándor tagintézményében. Nagy segítséget jelent az oktatásban a digitális fejlődés, Roma Ádám fizika tanár szerint. Az interaktív tanórákon a feladatokat is a gépeken végzik a tanulók. Így például egy fizika órán az informatikai készségeket is fejlesztik. Úgy gondolom, egyre ügyesebbek a tanulók, tehát mint minden dolognak, itt is akkor lesz úgy gondolom, hogy hasznos és eredményes a munka, hogyha gyakran használjuk ezek a számítógépeket. Úgy látom, hogy a gyerekek nagyon szívesen dolgoznak vele, már alig várják, hogy ilyen óra legyen. Amellett, hogy fizikát is tanítok, informatikát is tanítok ebbe az iskolába, úgyhogy informatikórán azért az asztali számítógépeket használjuk, de mégis örülnek neki, mert azért egy laptop azért mégis másabb, mint egy asztali számítógép. A diákok a házi feladatot e-mailen küldik, így otthon is fejlesztik digitális tudásukat. Ez annak köszönhető, hogy a digitális jólétprogramban Nyíregyházát választotta a kormány mintavárosként. Elsőként itt kezdődött a digitális fejlesztés. Dajcs Tamás, a programért felelős miniszterelnöki biztos a nyíregyházi projektzárón kiemelte. Az elmúlt hónapokban sikeres és eredményes volt az együttműködés a kormány, az önkormányzat és a piaci szektor között. A további tervek között szerepel, hogy Magyarország digitális átalakulása olyan mértékű legyen, hogy a legjobb eredményeket érje el hazánk az Európai Unióban, tette hozzá beszédében. A legfontosabb feladat a 30 megabit per szekundumos internet biztosítása 2018-ig az ország egész területén. Ezért a Magyar Telekom felel. Minden követ megmozgattuk, hogy Nyíregyházán korszerű hálózatot építsünk ki, mind vezetékes, mind mobil szempontból. Elhoztunk a városba digitális kompetencia fejlesztés jegyében több oktatási programot is, de a digitalizáció fontos alappillérét jelentő digitális városi szolgáltatások terén is több projektet megvalósítottuk. Miért éppen Nyíregyháza? Nyíregyháza intenzíven fejlődő nagyváros, a feltörekvő Kelet-Magyarország egyik központja, megyeszékhely, nemzetközileg ismert, elismert vállalatok és beszállítók is jelen vannak itt, a lakosság pedig nyitott a változásokra. A városban a kompetencia fejlesztés is nagy hangsúlyt kapott, fiatalok és idősek körében egyaránt, hangzott el a záró rendezvényen. A Magyar Telekom több mint 500 milliárd forintot költött a vezetékes hálózat fejlesztésre, így további 8300 háztartás számára vált elérhetővé a széles sávú internet, de a mobil hálózat lefedettsége is meghaladja az országos átlagot Nyíregyházán. A 2 milliárd forintos mintaprogramban még többek között infrastruktúra fejlesztés és az e-közigazgatás indítása valósul meg 2017 tavaszáig. Az eddigi eredmények alapján Nyíregyháza elnyerte a Smart City címet. A város polgármestere szerint a név sok mindent akar. Ennek része a városi kamerarendszer fejlesztése, ugye közterületre kiépítettünk a Városházán egy központot, újabb kamerák léptek be, már működnek, és hát ezt szeretnénk továbbvinni, de a szociális ellátás területén a házi jelzőszolgálat is már működik, 40 készüléket tudtunk biztosítani a rászorulóknak, és hát a 1940 notebook tablet került kiosztásra a lakosságnak, de emellett még közel 800 az iskoláknak, hiszen 13 iskola is részt vett ebben a projektben. Digitális mintaiskola fejlesztés is indul 2017 évelejétől, szintén Nyíregyházán a Krúdy Gyula gimnáziumban, jelentette be a Magyar Telekom vezérigazgatója. A projekt egyik fontos eleme, hogy az egész oktatást modernizálják, és fejleszték a diákok digitális készségeit.